irgalmatlan mennyiségű cuccal vágunk neki. Ezekben a dobozokban vannak a felszereléseink, csalik, és minden egyéb, ami a horgászathoz nélkülözhetetlen. Plusz még itt vannak a személyes holmiaink, bőröndök, és ebben a hosszú dobozban a horgászbotok. Rákerültek a kocsikra a csomagok, na gyerünk! Még valahogy be kell juttatni őket a reptér belső felébe. De ezt is meg fogjuk oldani. Az újabb nagy kaland helyszíne az Észak-Nyugat-Afrikában található Marokkó. Ide a lelkes csapatunk a Wizz Air közvetlen járatával utazott. Marokkó területe 446 000 négyzetkilométer, 38,2 millió ember él itt. Hivatalos nyelve az arab, illetve a marokkói berber, de sokan beszélik a francia nyelvet is. E varázslatos ország területe rendkívül változatos, amely magában foglalja a szaharai sivatag egy részét, a termékeny síkságokat és az Atlasz-hegység vonulatait. E változatosság nem csak lenyűgöző látványt nyújt, hanem az éghajlatot is meghatározza, északon mediterrán, míg délen sivatagi éghajlat uralkodik. Fővárosa Rabat, de úti célunk az ország belső részén található Marrakech volt. Amikor a futószalag mellett állunk, mindig izgalommal várjuk a csomagjaink megérkezését. Vajon mindegyik sértetlenül célba ér, vagy sem? Mindig feszült pillanatok ezek. Csapatunk tagja, Gergő is a futószalagot bűvöli. Gurulj már ki bőröndöm! De a legrémisztőbb pillanatok, amikor egy idegen országban már csak egyedül állsz az üres futószalag mellett, és nem tudod elképzelni, hogy most mi legyen. Hol keresd a csomagjaidat? A szalag kiürült, és dobozok sehol. Na, ez a túra is jól kezdődik. Aztán némi keresgélés és információgyűjtés után kiderült, hogy külön biztonsági átvilágításon estek át csomagjaink. Végre megvan minden, a csapat ismét rendezte sorait, és megpróbálta a repülőteret elhagyni. Ezt nem hittem volna, hogy ilyen könnyedén, simán be tudjuk hozni az összes dobozt, az összes felszerelést. Egyetlen egy dobozunkat szedték szét, mert abban olmok voltak, de a lényeg, az összes doboz, a botok, az eredetanyagok, a csalik, minden itt van. Úgy néz ki, nagy nehezen el tudtunk indulni. Ott van hátul Gábor. Kicsit be vagyok szorítva. Nem baj, tudsz, bent van. Annyihoz mellettünk van a sofőr, meglátta a mennyiséget, rögtön megemelte az árat 3-szorosra. Legendás pontyos vizeken. Pokoli pontyhorgászat Marokkóban. Narrátor Epres Attila. Fényképezte és rendezte Takács Péter. Producer Döme Gábor.
Csapatunk az első napot akklimatizálódással és a varázslatos város Marrakech felfedezésével töltötte. A város szívében található Koutoubia mecset a marokkói szellemi örökség és az építészeti nagyszerűség csodálatos bizonyítéka. A mecsetet Abd al-Mumin al-Muhad kalifa rendelte meg a város 1147-ben történt elfoglalása után. A Jema el Fna Marrakech főtere, amely a város nyüzsgő szívében található kulturális és történelmi központ már évszázadok óta. A 11. században alapított ikonikus tér tanúja volt a marokkói történelem fejlődésének. A hagyományok, a művészetek és a kereskedelem olvasztó tégelyévé vált. 2001-ben a város főterét az UNESCO az emberiség szellemi örökségének remek művévé nyilvánította. Ahogy lenyugszik a nap, a tér új életre kell, és szabadtéri színházzá változik, ahol zenészek, táncosok, előadók szórakoztatják a helyieket és a turistákat. A térre árusok standokat állítanak fel, ahol megvásárolhatjuk a legfrissebb egzotikus gyümölcsöket, amelyekből akár gyümölcstúrmiszot is készítenek nekünk. Ha itt vagyunk, nem hagyhatjuk ki a híres vajpuha és édes marokkói datóját sem. Bátran megkóstolhatjuk a tradicionális helyi ételeket. Nem kell attól félnünk, hogy gyomorrontást kapunk. Mindezt az európai árak töredékéért. A Jema el Fna nem csak az ételek és kulturális programok gyűjtőhelye, hanem ez a tér továbbra is élő múzeum, ahol az ősi szokások és több évszázados hagyományra visszatekintő termékek sokasága is megvásárolható. Ha valaki a fűszerek, természetes gyógyszerek és egyedi ajándékok megszállottja, itt garantáltan talál autentikus ajándékokat. Miközben a Jema el Fna főtéren és szűk sikátoraiban sétálsz, nem csak a történelem tanúja leszel, hanem annak a részévé is válsz. Gondolj bele, több mint 1000 év alatt hány ember fordult már itt meg, hány ember koptatta a köveit. Ha erre jársz, ne hagyd ki, egy életre szóló élménnyel leszel gazdagabb. Másnap reggel korán indultunk, hogy eljussunk a több mint 4 órás autóút végén a Bin El Vidén víztározóra, horgásztúránk célállomására. A hegyi szerpentinről pillantottuk meg először a rendkívül tagolt, ködbe burkolózott víztározót. Mindenkit lenyűgözött a látványa, elkészültek az első fotók és videófelvételek. Az időjárás az érkezésünkkor nem volt éppen kellemesnek nevezhető, hiszen hűvös idő és eső fogadott minket. De ekkor még nem sejtettük, hogy mi vár ránk a következő napokon. A bepakoláshoz a helyiek egy terepjárót biztosítottak, amelynek a teteje is vörös, agyagos és saras volt. Felkerültek a csomagjaink a platóra, és elkezdték a csapatokat a horgászhelyekre szállítani.
A napok óta tartó esőzés megtette a hatását és feláztatta az utakat. Terepjáró nélkül a helyeket megközelíteni lehetetlen. A vízmosások és sziklák között kanyargó, felázott utakon haladó gépjármű lassan elérte a vízpartot. Még a sokat látott, gyakorlott horgászokat is megdöbbentette a táj kietlensége. A vörös kopártáj a Marsot, a vörös bolygót idézi. Nem volt sok időnk a tájban gyönyörködni, mert fel kellett pakolni eszközeinket a pontonhajóra, és indultunk a csapattárs Molnár Péter által javasolt horgászhelyre. Minden új ismeretlen vízterület látványa felcsigázza az elszánt horgászokat. Különös érzés kavarog mindenkiben. Vajon mit tartogatnak az előttünk álló napok? Milyen élmények várnak ránk? Milyen halak akadnak a horgunkra? De milyen jó, hogy ezeket soha nem tudjuk előre, mert így megmarad a várakozás izgalma. Az első nap délutánja a táborépítéssel, a sátrak felállításával, a felszerelések összeállításával kezdődött. Próbáltunk mindent szisztematikusan, átgondoltan elhelyezni, hogy ne kelljen kétszer megfogni, de így is sok idő telt el, mire minden a helyére került. Mindent a nulláról kellett felépíteni, mert itt tényleg nincs semmi, csak az, amit magunkkal hoztunk. Miközben a naplementében gyönyörködtünk, már látszódtak a nyugat felől tornyosuló felhők, amelyek beárnyékolták az éjszakánkat, és már az első este ízelítőt kaptunk a marokkói, szeszélyes tavaszi időjárásból. A víztározót határoló Atlasz-hegység vonulatai markánsan befolyásolják a környék időjárását. Túránk során többször is megtapasztaltuk, hogy 15 perc szakadó eső után napsütés törte át a felhőket, majd újra leszakadt az ég. Különbség csak abban volt, hogy viharos széllel párosult-e vagy sem. A másnapi helykeresésnek szakadó esőben, saras csúszós csizmákban, esőruhába beöltözve vágtunk neki. Az volt a kérdés, hogy az előttünk elterülő több száz hektár vízterületen hol kezdjük meg a horgászatot. Hová kerüljenek a végszerelékek. Bár Péter horgászott már itt, a vízterület folyamatos változása, eróziója miatt nincs két egyforma év. Így minden túra során mindent előről kell kezdeni. Bot teljes hossza az 3 méter, mutasd a végét. Igen. 3 méter. Lógass be, légy szíves. Milyen az ajzat? Kemény. Kemény agyag. Tehát nem is süllyed bele, nem is marad rajta semmi. Kristálytiszta az ólom. De ez még itt a környék legmélyebb része. Hát erről beszéltem. Nemrég még tükörsima volt a víz, majd 20 perccel később már haragos hullámok borzolták a felszínét, miközben megpróbáltuk a következő végszereléket is a helyére tenni. A magyarországi nagy tavakon és viharokban edződött csapatunk nem ijedt meg a hullámzó vízfelszíntől, és semmi sem tudott minket eltántorítani, hogy végül az összes végszereléket a kiszemelt helyre tegyük. Kezdettől fogva összehangolt csapatmunkára volt szükség, hogy a leghatékonyabban és biztonságosan tudjunk ilyen körülmények között is horgászni.
Ekkor még nem tudtuk, hogy mennyire fontos volt, hogy kihasználtuk már az első adandó alkalmat a horgászatra, mert az élet más forgatókönyvet írt nekünk a túra hátralévő részére. Izgatottan vártuk, hogy mikor érkezik az első kapás. Megvan? Az jó hal lesz, Gábor! Megyek. Értem, hogy húzódik a csinó. Na, most kipattant. Annyi nagy uszadék van itt a vízben, ilyenkor össze tudja szedni a zsinór. Érzem is, hogy le van pattanva. Most jó. Van benne küzdeni akarás ilyenkor. Teljesen vadak. Nem látom a vízben. Hol a hal. Szépen küzd. Próbálom hatni, de még a hullámzás is nekem segít. Ez az. Szép. Megvan az első ponty. Szép munka. Gyönyörű hal. A csizmában több víz van belül, mint kívül. Várjál, leragadtam. Be is cuppantál, mi? Aha. Mi volt a Csali Péter? A 10 mm-es Sweet Scene waftert raktam fel. PVA bagben horgáztam. Vigyük oda arrébb, óvatosan. Minden kezdet nehéz. Ez így van. Mindig a legelső a legnehezebb megfogni, de tudod, hogy az megvan, akkor elindul remélhetőleg a halfogásnak a ritmusa. És ha egy vadvízen ekkora hal beköszön, az mindig egy jó jel, hogy a taktika az működik, az elképzelés jó irányba halad. És nézzük, milyen kincsel adományozott meg minket igazi vadvíz, és egy ilyen érintetlen, gyönyörű hala. Szívből gratulálok, Péter. Ügyes vagy. Hát ilyen extrém visszaengedésem sem volt még. Bemutatnám az előkét, illetve az egész szereléket, amit használok itt a marokkói víztározón. Próbálom most a megváltozott időjárási viszonyok miatt egy picit finomabban megközelíteni a csalizást. A pontyok is óvatosabban esznek, ezért egy rendkívül lefinomított, viszont nagyon hatásos szereléket fogok nektek bemutatni. Ez úgynevezett PVA bag vagy solid bag, ki hogyan ismeri. A lényege nagyon hasonlít egy féderesek által már kifejlesztett metód szerelékhez. Annyi különbséggel, hogy itt a kötőanyag az most nem a víz, ami megköti a metód kosárban a pelleteket, vagy valamilyen likvid, hanem maga a PVA zacskó. PVA az egy ilyen alkoholbázisú polivinilacetát anyag, vízben oldódó. Gyártótól és vízhőfoktól függően 45 és 60 másodperc közötti időszak, mire feloldódik ez a vízben teljes mértékben, és nyomtalanul már csak a csali marad a horog körül, amit bejuttattunk ezzel a kis zacskóval. Ideális arra, hogy apró pelleteket, különböző mixeket és nagyon lágy előkét be tudjunk gubancolódásmentesen hatalmas távolságra juttatni, mert maga a szerelék egy nagyon aerodinamikus formát fog felvenni, amikor ez teljesen meg van töltve. Ennek igazából az alkotóeleme első körben
egy megfelelő súlyú belső zsinórvezetési ólom. Én egy 99 g-os lapos körte formájú ólomra szavazok, szeretem ezt a formát, nagyon jól van benne a súlyeloszlás, illetve az akadásnál az ólom középpontjára helyeződik a teljes súly, nagyon jól akad. Ezt ellátom egy ilyen direkt PVA begezésre való kis szárral, aminek később nagy haszna lesz, ezt fogom majd nektek mutatni. Igazából itt felkészültem erre a túlára minden esetőségre, rengeteg előkét kötöttem meg. Ami számomra fontos, pici horog, rövid lágy előke, ez nem haladja meg a 10-12 cm-t, és egy horogbefordítóval teszem teljessé. Ez egy végfülben van megkötve, ezt szépen csak a nagy karikán átfűzöm, utána pedig a horgot ezen a fülön áthelyezve rögzítve is van az előkém teljesen. Íme a felrakott előke, innen már csak a csalizás van hátra. Csalinak egy feltűnő, édes ízvilágú waftert szerettem volna, ami jól társul az általam választott tigrismogyorós, spanyol mogyoró mixhez. Gábor javaslatára a Sweet Szint próbáltam ki. Ez egy nagyon édes, rózsaszín, citromsárga, rikító kis wafter. 10 mm volt ez a méret a kettő közül, ami számomra így szimpatikusabb volt, így ezzel csaliztam. Miután felhelyeztem a hajszálelőkére, egy icipici stopper fog csak kelleni, ami nem módosítja a hajszának a hosszát. Fülbe a stoppert beakasztottam, belehúzom, és gyakorlatilag készen is van egy nagyon rövid, nagyon lágy wafteres előkénk, amiből igazából csak maga a csali fog elemelkedni, a horog a fenéken marad. Következő lépés megtölteni magát a PV az acskót. Az acskó alsó egynegyedéig töltöm bele a mixet. Ez funkcionál majd lényegében egy kis tompításként, hogy az ólom ne szúrja ki, ne hasítsa ki, esetleg, hogyha nedves, nehogy kiolvassza az acskó alját. Következő lépésként én az olmot szoktam beletenni, az olmot megtámasztom a tenyeremen, és a horgot pedig átelembe átteszem az acskó túloldalára. Ez segít is, hogy nyitva tartsam az acskót, és innentől tudok még tölteni rá a mixből. Most körülbelül a feléig töltöm a mixet, és most fog jönni a csali. A csalit teljesen szembe, átellenbe az ólommal, ide fogom betolni az acskó aljába, és szépen lenyomom a zsinort is. Ezt követően még egy kanálnyi mixet rátöltök, ami teljesen le is fedi magát az acskót, és már körülbelül 80%-ig be van töltve. Ezt követően már lehet látni, hogy ólom van az alján, másik oldalán, a tetején pedig a csali. Az acskót ezt követően tömörítem. Lehet nyugodtan ütögetni, ezek rendkívül strapabíró zacskók, bírják a gyűrődést. Tömörítem, próbálom minél jobban összeszorítani. Ez azért segítség, mert rendkívül nagy nyomáson összetömörített zacskó, ahogy vizet érkezik és elkezd olvadni, gyakorlatilag szét fog robbanni az ólom körül, és mindenhol széteríti ezt a csalogatóanyagot. Ezért fontos, hogy minél jobban tömörítsük kőkeményre az egészet. Ezért is szeretem az apró pelleteket használni, meg ezt a mixet. Ezek minimális légüres teret hagynak az acskóban, nagyon jól tömöríthetőek, és kevés légbuborék marad benne, amitől nem megfelelően érne le a fenékre maga az acskó. Amikor ezt megfelelően összetömörítettem, egy picike PVA szalaggal vagy zsinórral még alaposan átkötöm. Egy pár karika elegendő, és a végén ezt a zsinort csak egy egyszerű csomóval összekötöm, hogy fogja. Mikor ez megvolt, gyakorlatilag ez a csomag már dobásra kész lenne, de én szeretek ezen még egy picit finomítani, hogy még jobban, még messzebbre lehessen dobni. Először a zacskónak a maradékát letrimmelem óvatosan, hogy nehogy kivágjam itt a csomónál. A maradék zsinórszálat is levágom, a szemetet azt nem dobom el, és a sarkait benyomom. Ahogy benyomtam a sarkát, picit elkezdem meghúzni, hogy még jobban megnyúljon. Ezt meg lehet nedvesíteni is, én egyszerű nyalásra szavazok, és oda tapasztom a talpához. Ez egy pár másodperc alatt odaragad. Másik oldalon ugyanezt megcsinálom, megint jól betömörítem, meghúzom a sarkát, picit megnedvesítem, oda tapasztom. Így lehet is látni, hogy mennyire kompakt, mennyire tömör, gyönyörű kis forma, jól dobható, a levegőben repül, mint egy golyó, és ahogy vízbe érkezik, tökéletesen fog oldódni. Előnye, hogy alul van az ólom, felül a csali, hogy ugyanúgy mindig a fenekére fog érkezni, mint egy kejfejancsi, mindig a talpára fog állni, így sosem fogja maga alá temetni a csalit, az mindig itt felül tökéletesen fog
felkínálva lenni a halaknak, akik egyből tudják hörpölni. Mivel nincsen nagyobb csalogató anyag, nincsen nagyobb csali, nincsen nagyobb falat ebben az acskóban, így az egyetlen, amit fel tud hörpölni, a sok gyorsan oldódó pellet és felhőző mix között, az egyszem kis wafter. És ahogy megy oda hörpölni ezt az illatozó felhőt, a wafter egyből a szájába fog kikötni. Én még azt szoktam megcsinálni, hogy a végén egy pár lyukat a tetejére fogok szúrni, azért, hogy amikor a vízbe érkezik és elkezd oldódni az acskó, ezeken a lyukakon tud a levegő távozni, megakadályozva azt, hogy esetleg egy rossz fordított oldódásnál megfordítsa az olmot, és maga alá temesse a csalinkat. Így mindig tökéletesen felkínálásra kész állapotba fog leérkezni. Utolsó lépésként főzsinóromra egy egyszerű végfület kötöttem, egy jó nagy hurkot, amit ennek a kis szárnak a végén lévő fémbe belefűzök, önmagán átfordítom, és ezzel készen is van dobásra kész állapotban. Tökéletes pontcsapda. A horgásztúr előtt nagyon sokat egyeztettünk arról, hogy mi a helyes stratégia egy ekkora, ilyen nagy kiterjedésű vadüzem, és Péter egyértelműen azt javasolta, hogy a horgászatot kereső horgászattal indítsuk. Nincs értelme nagy alapozatést csinálni, nincs értelme túlságosan sok csalogatanyagot a kezdetekkor beszórni, mert lehet, hogy ebben a régióban egyetlen egy hal sincs. Azért választottuk ezt a zónát, azért ültünk le ide, mert 2 évvel ezelőtt, ugye? Igen. Akkor itt egy eredményes horgászatod volt. Csak egy apró szépséghibája van most a történetnek, hogy hány méter víz hiányzik az akkori állapothoz képest? Több mint 4 méter, tehát ott én 6-6,5 méteres vizen horgáztam, ami most jó szándékkal sincsen 2 méternél több. Nagyon szomorú látni. Meg egy pillanat, értitek ezt, amit mond? Tehát 2 év alatt a víztározóból 4 méter magasságát tekintve víz tűnt el. De miért tűnt el ez a hihetetlen mennyiségű víz? 7 év asszály. 7 év asszály, folyamatosan 40-50 fokos nyarak, nincsen csapadék, a helyi gazdák a tóból nyerik ki locsoláshoz, állattartáshoz a vizet. Most szerencsére egy új szabályozás ezt megtiltja nekik, tehát most már ők is kénytelenek furtkutakat használni, vagy vezetékes vizet használni, hogy a tónak esetleg vissza lehessen fordítani az erózióját. Mert ennek egyetlen egy vége lesz, az, hogy kompletten kiszárad a víztározó, és akkor bizony ennek a régiónak ennyi volt az ivóvízbázisa. Ennyi, és nekik nincsen máshonnan utána hozzáférésük tiszta ivóvízhez. No, de térjünk vissza az eredeti gondolatmenetünkhöz, a stratégiához, és hadd mutassam meg azt a végszereléket, óvatosan ne szórodjon ki belőle a pelet, amit én használok. Tulajdonképpen egy nagy méretű PVA tasak, megtöltve szintén spanyol mogyoró PVA bag mixel, és a csaliként egy 14 mm-es pop-upot használok, sweet színizesítésben, ez egyik kedvenc pop-upom, Ronny Rig végszereléken felkínálva. Ez a végszerelék ezzel a 170 g-os ólommal dobásra teljes mértékben alkalmatlan, főleg a 3 méteres rövid kis bottal. Ez egyértelműen a távolabbi régiók meghorgászására van kitalálva, tehát ezt be kell vinni és le kell tenni. Én ezt a parttól minimum 200 méter távolságba szeretném letenni, míg te, Peti, milyen távolságot tudod kényelmesen eldobni? 60, maximum 80 méter tudok ebben az erős szembeszélben megdobni vele, viszont úgy gondolom, hogy ez elegendő is, hiszen az első hal is innen jött. A végszerelékek folyamatos frissítése elengedhetetlen, ha keresőhorgászatról van szó. Ha az időjárási körülmények lehetővé tették, 2-3 óránként ez meg is történt. Ekkor egy új helyre tettük le a végszereléket. Csak így lehet a környéket lepásztázni, és kideríteni, hogy merre járnak a halak, hol tartózkodnak ebben az időszakban.
Nagyon érdekes ez a zóna. Ez a teljes öböl tulajdonképpen egy nagy sivatag. A maximális vízmélység, amit találtunk, az 2,5 méter. Már többször voltam a vizen, kora reggel voltam Petivel, utána magam ismét visszatértem, elmentem egészen az itt látható nagy vízben lévő dombig. Nincs mély víz. Mondom, 2,5 méter az a maximális vízmélység 500 méterre. 650 méter zsinór van az orsómon, addig tudnám elhúzni, de semmi értelmét nem látom. Itt 200-250 méteren húztam meg azt a maximális távolságot, amit szerintem itt most érdemes meghorgászni, főleg úgy, hogy Peti 60, maximum 80 méterre dobva már megfogta az első pontot. De van egy olyan érzésem, hogy pont ez a sekély, nagy kiterjedésű mederszakasz lesz egyébként a nyerő, mert itt is tavasz van. Tehát a tavasz időszakban a halak egyértelműen a sekély, gyorsan felmelegedő részeket részesítik előnyben. Tegnap, amikor jöttünk, még annyira hideg volt, hogy a mögöttünk látható hegycsúcsok havasak voltak. Érdekes, hogy elég volt ez a mai napos idő már arra, hogy elolvadjon, viszont hogyha melegszik a víz, hát hova jönne a hal? Elsőként nem a 8-10-15 méter mélységű jégvermeket keresi föl, hanem pont az ilyen gyorsan melegedő sekély öblöket. Nagyon bízok benne. A tavon körbe számos helyen láthatjuk a jellegzetes vörös sziklákat és dombokat, amelyek markánsan meghatározzák a tó látképét. Szinte hihetetlen, de ennek a dombnak a jelentős része még pár éve víz alatt volt. Erről árulkodnak az oldalfalán lévő fehér kagylósávok. Dolgoztunk megállás nélkül, de sajnos a nap további része kapás nélkül telt el. A pontyhorgászat nem csak Európában, hanem a világ egyre nagyobb területén hódít teret magának, és nyugodtan mondhatjuk, hogy megvannak azok az ikonikus pontyhorgász vízterületek már világszerte, ahova azok a pontyhorgászok, akik szeretik a kihívásokat, szinte biztosan veszem, hogy valamikor szeretnének oda eljutni. Ilyen a mostani tartózkodási helyünk, Marokkó is, és kapóra jött, amikor egy közös ismerősünk, Vince Márk, arról mesélt nekem 2024 év végén, hogy ő 2025 márciusában Marokkóba készül. Kiszervezi a túrát, egyből felötlött bennem, és hát egyenes út vezetett hozzád, Péter. Igen. Aki nyugodtan mondhatom, hogy Marokkó specialista, hiszen hányszor horgáztál már ezen a vízterületen? 3-szor 10 napot ez a 4. túrám. De Marokkóban többször volt ezen kívül. Igen, 8-adjára jövök, most már mondhatom, hogy ide jóformán hazajárok. Nagyon megszerettem nem csak ezt a vizet, nagyon könnyű szerelembe esni vele, de magával az országgal is, az emberek gondolkodásával, végtelen kedvességével, vendégszeretetével. Nagyon jó érzés ide jönni minden alkalommal. Sokakban felmerülhet a kérdés, hogy azért csak Afrikában vagyunk, és ugye nyilván itt a közbiztonság azért nem olyan erős, mint Európában, bár most ott is azért sokat romlott a helyzet. Szóval nyilván a legtöbb emberben az ütlik fel elsőként, hogy mennyire biztonságos ez az ország, mennyire biztonságos ez a terület és ez a víztározó, ahol most vagyunk. Talán mindent elmond arról, hogy mennyire biztonságos ez az ország, hogy a legutolsó túrámon én itt horgáztam, egyedül voltam az első egy héten, és az utolsó napokra úgy jött ki a feleségem, hogy ő teljesen egyedül jött ki, és én teljes mértékben biztos voltam abban, hogy ő biztonsággal ide fog érkezni. Őt ott várták a repülőtéren, idehozták, egyedül jött, egyedül szelte végig ezt az országot, és tudtam, hogy egy hajaszálon nem fog meggörbülni.
Én bizonyos vagyok abban, hogy Marokkóba az általános közbiztonság messze meghaladja akármelyik európai országét. Egy arab országról beszélünk, ahol azért nyilván nőként egyedül sétálni az utcán, vagy egyedül tartózkodni, hát nem biztonságos, vagy azt gondolnám, de akkor ezek szerint mégsem. Igen, tehát hogy az ember fejébe az merül fel, hogy egy muszlim ország, muszlim hitvallással sokkal szigorúbb normáknak teszi ki a nőket. Akkor győződtem meg arról, hogy milyen tévedésben vagyok, amikor elmagyarázták nekem itt a marokkói barátaim, hogy ez nem így van. Marokkó jelen pillanatban az egyik legliberálisabb, legprogresszívabb iszlám ország. Beszéljünk egy kicsit a horgászatról, illetve a meghorgászott mellettünk található vízterületről. Hol vagyunk pontosan? Marokkónak a közepén vagyunk jelen pillanatban, térkép mértani közepén helyezkedünk el. Ez egy nagyon kies, Azilá régiónak nevezett tartomány. Itt az Atlasz-hegység látható körülöttünk végig, és hogyha egy kicsit elmegyünk még nyugatabbra, akkor az Agafay-sivatag, illetve hogyha délre elmegyünk egy pár száz kilométerre, akkor már a Nyugat-Szahara található. Tudsz arról valamit, hogy ez a víztározó hogyan keletkezett? Igen, ez egy völgyzárógátas tározó, a neve Binawidén, ami 4 völgyet jelent. Arab nyelven, a Darija nyelven jelenti ezt, hogy 4 völgy. A 70-es években jött létre, durván 26 000 hektár kiterjedésű az a víz, amikor teljes feltöltöttségben van. Most az elmúlt évek során ebből csökkent jelentősen, de most megint ott állunk, hogy emelkedik a vízszint. Hogyan kerültek bele pontyok? Ez a kedvenc kérdésem és a kedvenc történetem ezzel kapcsolatban. A 70-es években a magyarok jöttek ki ide különböző ipari létesítményeket üzembe helyezni, és ők hoztak egy megállapodás keretein belül ivadékhalakat ebbe a tározóba, amik annyira jól érezték magukat, hogy elszaporodtak, és olyan mértékben, hogy amit jelenleg itt halat ki tudunk fogni, az ősállománynak a leszármazottai. Az elmúlt több mint 50 évben azért volt ideje megdűlni ezeknek a pontyoknak, de igazából a beszámolókból nem azt látom, hogy ilyen óriási méretű halakat fognának itt. Mi a jellemző méret? Jellemző méret az 5 és 15 kg közötti tartomány. Ez a természetes szaporulatnak is az eredménye, hogy 5 évvel ezelőtt, 6 évvel ezelőtt volt egy nagy csapadékos év, és akkoriban nagyon jó volt a természetes szaporulat, nagyon sokat hívtak a pontyok. Abban az évben 2-szer is hívtak, erről számoltak be. Viszont természetesen egy ilyen nagy víz kineveli a saját rekordjait. A legnagyobb ponty, amit itt kifogtak, az egy német horgászhoz fűződik, ez 32 kg feletti ponty volt. A legnagyobb ponty viszont, amit hálóval fogtak halászok, az 40 kg feletti volt. Tavalyi év márciusában fogtak 27 kg feletti pontyot, tavaly előtt pedig nekem volt szerencsém 20 kg feletti pontyot is fogni azon a túrán. Szinte biztosan veszem, hogy az ideérkező pontyhorgászok döntő többsége nem azzal a titkolt vagy kimondott céllal érkezik, hogy itt szeretné megdönteni egyéni pontyrekordját, bár természetesen mindig bármi megtörténhet egy ilyen nagy víztározón, de egy szó mint száz, szerintem sokkal fontosabb itt ugye eljutni kapásig, és végül egy érintetlen vadpontyot megfogni, mert számos alkalommal láttam neves magyar, illetve külföldi pontyhorgászokat úgy eltölteni itt egy hetet, vagy akár még több napot is, hogy egyetlen kapás nélkül megúszták. Ennek mi lehet az oka? Egy az, hogy hatalmas a víz, nagyon rapszódikus, itt egy legkisebb időjárás változás is annyira meg tudja változtatni a halak kapókedvét, meg akkora területet bejárnak ezek a pontyrajok, hogy nagyon nehéz egy adott időben nagyon jó eredményeket elérni. Én tudom, az első túrámon én kapásig se jutottam el, 10 napig, de ott én vétettem taktikai hibát, nekem költöznöm kellett volna. Az erőteljes nyugati szél a tározó ezen részén sodrodó uszadékfát, egyéb törmeléket és szemetet elénk sodorta. Olyan áthatolhatatlan szőnyeggé állt ez össze, amely teljesen ellehetetlenítette a horgászatot. Ez még a legedzettebb horgászoknak is feladja a leckét. Na, hát ez nekem való vadvízi környezet, igazi kihívás. Éppen szemerkél az eső, a talpunk az úgy néz ki, mint egy ilyen medvetalp, állandóan ránk van tapadva a sár, úgy nézünk ki, mint aki dagonyázik, és nem beszélve arról, hogy mindaz, ami előttem látható, az egy csöppikét nehezíti a horgászatot, konkrétan teljesen lehetetlenné teszi.
Ugyanis befújta elénk az éjszakai hullámzás ezt a rendkívül sok törmeléket, ami egyébként azért került a vízbe, mert folyamatosan emelkedik a vízszint, és a parton található gajak is szépen bemosódnak a víztározóba, aminek a jelentős része itt előttünk, ebben a zónában halmozódik fel. Lehetetlenné téve a horgászatot. Ki is kellett venni egyébként az összes végszeléket, mert meg kell várni, amíg ez valamerre elsodródik, különben folyamatosan jeleznek a kapásjelzők, és lehetetlen horgászni. Nagyon vadak, nagyon puritának a körülmények. Ez az igazi vadvízi horgászat, és ez tényleg csak a legelszántabb horgászoknak való, csak a feketőves vadvízi pecásoknak ajánlott, mert hát azért látható, hogy mind a komfort, idézőjelbe téve ezt a szót, ami körülvesz minket, mind pedig a környezet, amelyben horgászunk, azért embert próbálunk. Meg sem közelíti azt a szintet, amit mondjuk az európai horgászatok során megszoktunk, ahol némi túlzással a sátortól a horgászbotokig betonozott járda várja a horgászt. Na hát itt ilyenre nem kell számítani. Ha mindez nem lett volna még elég, akkor a horgászhelyünktől balra egy egykori folyómeder kelt új életre. Kezdetben csak a repedezett, agyagos talaj réseiben jelent meg a szivárgó víz. Majd a vízszint folyamatos emelkedésével néhány órán belül zubogó folyóvá változott. A hegyekből lezúduló saras, vörös esővíz és a jéghideg hólé elől menekül a hal. Megérezték ezt a környék szárazföldi állatai is, és igyekeztek a magasabb védett területek felé menekülni. Az agyagban a nyomokat követve hamar megtaláltuk a marokkói teknőst, amely a kavicsos, száraz területen keresett menedéket magának. Ő sem vágyott a jéghideg fürdőre. A táborhelyünk még biztonságban volt ugyan, de ki gondolta volna, hogy az előttünk elterülő száraz területen néhány óra múlva már egy folyó hömpölyög. A kecskepásztorok is egyre magasabbra terelték a nyájukat, hogy a folyamatosan leszakadó alámosott partfaltól biztonságos távolságban legyenek az állatok. Marokkóban mind a mai napig, főleg a hegyvidéki területeken előszeretettel használják a szamarakat, lovakat és tevéket a nehéz tárgyak cipelésére, vagy akár az emberek szállítására is. Nagy kettősség ez a telefonját nyomkodó fiatal és az évezredes hagyományokat idéző, szamarat megülő idősebb férfi között. A múlt és a jelen kéz a kézben jár Marokkó utcáin. Amit itt láttok, ez a tradicionális tajin, a marokkói konyhának a találmánya. Ez lényegében egy fémtál és egy fedő, amiben töltenek mindig egy kis nedvességet, így lényegében amikor sül, akkor párolódik is az étel, az összes aromája, ízanyaga benne marad, általában a húst mindig valamilyen zöldséggel, és emellé valamilyen aszalgyümölccsel kombinálják, ettől kap egy olyan különleges ízt, amit most mindannyian tudunk tapasztalni. Itt pedig már melegítjük elő az ételt. Amint látjátok, nem is vettük le a fóliát, hogy még jobban bepárolódjon és könnyebben melegedjen. Egy pár perc alatt el is készül.
nem égítem le a kezemet. Sárga színét a helyi fűszerektől kapta. Nagyon lelkesen használják a kurkumát és a sáfrányt, mint a legtöbb közel-keleti konyha. És ez most csirke zöldségekkel, illetve mazsolával. Az időjárás nem kegyelmezett. A folyamatosan szakadó eső, a viharos erejű szél, amely időről időre felkorbácsolta a tározó egyébként is emelkedő vízszintjét, egyre nehezebbé tette a horgászatot. Az uszadékfák által keltett álkapások közül nehéz volt eldönteni, hogy van-e köztük valós, hal okozta kapás is. Míg az egyik csippanásra Gábor azt mondta, hogy ez bizony hal lesz. Miért volt ebben ennyire biztos? Mert a gyors megugrást követően a zsinór meglazult, a swinger leesett. De a neheze még csak ezután kezdődött. Először egy karácsonyfa méretű uszadékfát húzott a partra. Majd próbálta a többi ráakat ágtól is megszabadítani a zsinórt. Igazán reménytelen és elkeseredett csata volt ez, mert az uszadékok száma látszólag nem csökkent. Méterről méterre haladt előre, miközben a végszerelék 200 méterre volt behúzva. A fárasztás alkonyatkor, de még világosban kezdődött, de hamar előkerült a fejlámpa is, majd lassan ránk sötétedett. A hosszú, fáradtságos és kitartó munka eredményeként egyszer csak kiszabadult a főzsinór, és végre egyértelműen lehetett érezni a túlsó felé küzdő ellenfél megugrásait. Itt aztán a felszerelés minden eleme maximálisan próbára volt téve. Egyetlen percig sem volt kímélve. A sáros vízben alig vártuk, hogy felbukkanjon a hal, és az eddigi feszült, bizonytalan hangulatot az öröm pillanatai váltották fel. Menjek fel még derékig a vízbe. Tényleg hogy légy szíves. Akartalak kérni, hogy volna rá lehetőség. Hát most húzok a partra. Nem, hogy itt hetig fogtuk a lyukra. Itt van valami talán. Nem tudom látni ebbe a teljes kávéba. Jó. Oké. És ki is van. Ezt megette. Sweet Seed nem hibázik. Itt is megtalálta a pontyot. Hát sokkal zordabb körülményeket már nem kívánhattunk volna. Esik az eső, fúj a szél, több köbméter hordalékot tolt magunk elé a hullámzás. Szinte biztosra vettem, hogy lehetetlen lesz már ebből kihúzni az elakadt főzsinort, de rám mégis meglett ez a csodaszép hal. És most itt nem a hal mérete, hanem a hozzákötődő élmény az, ami örökre emlékezetessé teszi ennek a kifogását. És ami a lényeg, megvan első marokkói pontyom.
Ez nem olyan csúnya nagy, mint a tiéd, de valahol el kell kezdeni. Az értéke az sokkal nagyobb ilyen körülmények között. Az biztos. Bármennyire is reménytelennek tűnt a horgászat, a kifogott halak felvillanyozták a csapatot. Az ord körülményekkel nem törődve folytattuk a horgászatot. De a zsinórokra tapadó hordalék jelezte, hogy már nem csak a felszínen, hanem a vízoszlop teljes magasságában is jelen van az uszadék. Ez nem csak a felszerelésre, hanem a halakra is káros lehet, hiszen a kopoltyúlemezek közé kerülve megnehezítheti az oxigén felvételt. Az ilyen helyekről menekül a hal. Amit a pévjatasokba töltök, az a spanyolmogyoró pévja bag mix, csak mint látható, még van hozzá őrölve spanyolmogyoró boili is. Ettől ilyen szép tartalmas a keverék, és a legegyszerűbb töltési eszköz, amelyben segít nekem, egy erőkanál. Tömörítem a tasakot, mennyire lehet. Megtekerem, megrendesítem a tasaknak a végét, ezzel tulajdonképpen ráolvasztom a száját a tasaknak a többi részére. Hogy a benne lévő levegő tudjon távozni, ezért a két sarkát óvatosan kivágom, úgyhogy a tartalma azért ne folyjon ki, illetve még a testét is megszurkálom. Most már nincs más teendő, mint a felcsúszott horgelőkét belefűzni, és a csalogatanyagot tulajdonképpen kiköretetlen módon a horog köré helyezni a pévjatasok segítségével. A végszerelék a megszokott módon csónakkal került be a kiszemelt, még éppen tiszta területre, amelynek mérete folyamatosan csökkent és változott. A folyamatosan emelkedő vízszint miatt a bottartó villákat napjában többször is feljebb kellett szúrni, hogy ne lepje el őket a víz. Ekkorra már a mellettünk elhelyezkedő földnyelv teljesen víz alá került. A folyó vette át az uralmat, és egyre erősebben ömlött be a jéghideg víz. Éppen egy teafőzés közepén vagyunk. Marokkóiak kedvenc itala a menta teájuk. Még ilyenkor márciusban is lehet találni náluk frissen szedett mentát, amiből egy csodálatos teát lehet készíteni. Én személy szerint nagyon nagy teafogyasztó vagyok, inkább teát iszom, mint sem kávét, és próbálok most odafigyelni arra, hogy minél több
folyadékot fogyasztunk itt a vízparton, nagyon könnyű elfeledkezni róla, és az ember tényleg azt veszi észre, hogy kint van egész nap csónakba, fáraszt, szerel, csaliz, és nem ivott fél liter vizet se. Úgyhogy egy jó teával ez egészen jó kordában tartható, meg az ember is szívesebben issza. És csak beleteszem. Ilyen sokat kell beletenni? Személyes preferencia, hogy ki mennyit tesz bele. Én szeretem, ha jó mentás, szinte már zöld a teám, illetve arra érdemes odafigyelni, ha az ember Marokkóba jár, itt mindig cukrozzák a teát, ha anélkül issza, akkor jobb, ha magának csinálja. Ahogy a forrásba lévő vízbe beletettem, el is zárom alatta a tüzet, nem szükséges, hogy tovább forjon, egy 5 perc és iható. Jó van, ez elkészült, látszik is a színén. Gábor, neked tölthetek? Igen, alig várom, hogy megkóstolhassam. Akkor most ez a marokkói módszer. Így szokták tölteni a teájukat, mivel nagyon forrón töltik ki, minél magasabbra ereszik, még így is tudják hűlni, ameddig kitöltik. Szóval én bűnözni fogok, és teszek a sajátomba cukrot, oda se nézz. Jó van, hát egészségünkre. Egészség. Egészségünkre. Tűzforró. Ó, de nagyon jó. Ez nagyon jó tea. Nagyon friss, kellemes ízű. Meg megvan ez a friss, fűszeres, ilyen gyümölcsös ízet. Annyira érződik, hogy nem egy porból iszod, hanem magát a friss fűszernövényt forráztad le. Utánozhatatlan. Igen. Már csak hal kell. Itt van az a bot, itt van az a végszerelék, amelyet még kora reggel ezen a területen viszonylag tiszta részre tudtam letenni. Na, hát ennyi változott. Elém sodródott újfent ez a rendkívül sok törmelék, hát kb. 25-30 méter szélességben, és hát persze ott bentebb folytatódik. Hiába süllyesztettem le a főzsinóromat, ha kapás érkezne, nem is tudom, hogy érzékelném azt, vagy elég határozottnak kellene lenni a halnak. Látva ezeket az old körülményeket, gondolom sokakban felötlik, hogy ha tudtam, hogy ilyen nehéz körülmények közé jövök, akkor miért jövök ide néhány átlagos méretű pontyért, amelyeket otthon vagy Európában is meg tudnék fogni. Szeretném hozzátenni, hogy tudtam, hogy nehéz körülmények várnak rám, de azt, hogy ilyen uszadéktengerrel, folyamatosan változó időjárási körülményekkel, folyamatosan emelkedő vízszinttel, közben egy folyó, amely eddig ki volt kopra száradva, az elmúlt 2 napban beindult, és mint a Niagara hozza be a vizet magával, illetve a törmeléket, na erre valóban nem voltam fölkészülve. De mindezt mosolyogva mondom, mert tényleg ez a nekem való horgászat. Szóval itt megfogni bármekkora méretű halat, azoknak az értéke, az felér számomra egy Európában fogott 40 kilós ponttyal. Nem akarok álszent lenni, teljesen egyértelműen kimondom, persze én is mindenhol szeretnék nagy halakat fogni, de ezen már rég túl vagyok, hogy a számokat kergessem, és egy túra sikerességét csak is kizárólag abban mérjem, hogy elértem-e a 20, 30, 40, 50, 100 kg-ot. Nem, ezen már rég túl vagyok. Nekem egyértelmű célom az, hogy innen fogjak minél több szép, mérettől függetlenül érintetlen pontyot. Mert ezek valóban értékesebbek, mint bármelyik másik európai társuk. Az időjárás szeszélyességét mi sem jelzi jobban, mint az, hogy újra megjelent a hegytetőn a hó, míg az előző napon ennek már nyoma sem volt. Az 5. nap reggelén a horgásztúra félidejében döntést kellett hoznunk. Maradunk az egyre reménytelenebbnek tűnő uszadékrétegben, vagy költözünk és új helyet keresünk. Ez utóbbi mellett döntöttünk. Mint látjátok,
Az összes cuccunk újra hajóra került. El kellett hagynunk a korábbi helyet. 4 napot voltunk ott a tónak azon a végén, és tulajdonképpen 2 értékelhető halat sikerült mindösszesen fogni. Korábban Péter mondott egy érdekes dolgot, az első túráján azt hibát követte el, hogy 10 napot tulajdonképpen véghorgászott egy adott helyen, bízva abba, hogy előbb-utóbb meg fognak jelenni a halak. Mi nem várunk 10 napot. 4 nap után úgy döntöttünk közösen, hogy a maradék 4 napot, összesen 8 horgásznapunk van, azt egy új helyen próbáljuk. És 8-an érkeztünk, a 8 fő 3 csapatra osztódott szét. Mi a tónak a legsekélyebb, legtúlsó felén foglaltunk elsőként helyet, láthatok, mit fogtunk. A középső részen Vince Márk és barátai horgásznak együtt, és a tónak a túlsó felén, vagy a víztarozónak a túlsó felén, a legmélyebb részen pedig ott horgászik Bence és barátja. Na és most jön a lényeg, Márkék a tegnapi nap folyamán több szép termetes pontyot tudtak fogni a tó középső részén, míg Bencéjék ugyanúgy, mint mi, pontosabban hát ők még kevesebb halat, egyetlen egy kapást nem tudtak még a mélyvízi részen elérni. Tehát nem működik a mély, nem működik a túlságosan sekély, most úgy tudjuk, hogy a tónak a középső része működik. Ezért mi is itt próbálkozunk a hátralévő időben. A jól bevált forgatókönyv szerint a táborépítés következett, de kellő távolságra a vízparttól, belekalkulálva a tározó folyamatosan emelkedő vízszintjét. Több mint 50 méterre volt ekkor a sátrak bejáratától a víz, amely az zárónapon 4 nappal később már majdnem a sátrak bejáratát nyaldosta. A precíz és gyors előkészületek után igyekeztünk mielőbb a horgászatot megkezdeni. De nem váratott sokat magára az újabb vihar sem, amely gyors elvonulása után egy szivárványt hagyott maga után. Az a mondás járja, hogy a szivárvány lábánál laknak a pontyok. Ez most kivételesen igaz is lehetett, mert Márkék táborhelye valóban ott volt. A csapadékszegény időszak okozta károkat, és az elképesztő vízhiányt szemlélteti ez a kép. 20-25 méter függőleges vízoszlop hiányzik a tározótérből. Így most a maximum 26 000 hektár vízborítottság helyett jó esetben csak a fele lehet ennek a mérete. Ameddig a szem ellát, mindenhol víznek kellene lennie. Ha ilyen súlyos vízhiányos időszakok alakulnának ki Magyarországon is, akkor a legnagyobb tavaink medrében focizni lehetne. A parti fehérkagylósávok mind-mind a korábbi vízszint mementói. Ezeket bizony nem a szél fújta ide, itt valamikor a víz hullámzott. Szinte hihetetlen, hogy ez az oszlop jelezte a víztározón mért legmagasabb vízszintet. Ez előtt most a Kopár-meder árválkodik. A vízpart jelenleg 1200 méterre található ettől. Már azt is tudjuk, hogy miért olyan eredményesek a marokkói focisták. Aki elrúgja a labdát a tómederben kialakított focipályáról, amely messzire gurul, neki kell érte menni. Így már fiatalkorban megtanulják a pontos adogatást és labdakezelést a jövő nagy focistái. A horgászatot, a nyerőnek vélt csalogató anyagok és csalik próbálgatását egy pillanatra sem adtuk fel, bízva abban, hogy a jó helyen letett végszereléken egyszer csak kapás érkezik. Jó kedvünket a zord körülmények és a menetrendszerűen érkező vihar sem tudta elrontani. Tök nonsens, ami itt történik. Olyan időjárási körülmények közepette horgászunk, amit ha nem tudnám, hogy Afrikában vagyunk, akkor azt mondanám, hogy valószínűleg Európa északi részére mentem most horgászni. De nem, Afrikában vagyok. Az éjszaka most volt a leghidegebb, talán 5 Celsius fok volt, de a hőérzet maximum 2-t, ha kitett.
napközönösen emelkedik a levegő hőmérséklete 10 Celsius fok fölé, 5. napja tulajdonképpen váltakozó intenzitással, de folyamatosan esik az eső, hol erősebben, hol még erősebben fúj a szél, és persze folyamatosan árad a beömlő folyók miatt a víztározó. Szerintem legalább 1 métert árad már, mióta itt vagyunk. Most bekövetkezett az, hogy éppen most felhőben burkolózott hegytetőn újra megjelent a hó, tehát ott már olyan hideg volt, hogy hó formájában esett le a csapadék. Hát finoman szólva sem egyszerűek a körülmények, bár tegnap, amikor megérkeztünk, a tábor felállítása után viszonylag gyorsan vízre szálltunk, és Peti barátommal megpróbáltuk feltérképezni az előttünk található mederszakaszt. Tulajdonképpen egy nagy síkplató, pont úgy néz ki, mint a mellettem található üres, még jelenleg szárazon lévő szakasz. Szépen lassan, egyenletesen mélyül, de pont ezek azok a területek, amelyek talán, ha felmelegednének, akkor vonzóak lehetnének a ponty csapatok számára, hiszen márkék is 2 nappal ezelőtt hasonló területen fogták szép halaikat, de hozzáteszem, tegnap már nekik sem volt kapásuk. És persze csak annyi időm volt, hogy elmondjam ezt a rövid szöveget, és már is a háttérben itt az újabb esőfelhő. A felázott talaj miatt még kegyetlenebbek a körülmények. Most már bármerre lépünk, mindenhol dagasztjuk a sarat és hordjuk magunkkal. Úgy nézünk ki, mint a disznók. Minden ruhánk, minden eszközünk, minden csupa sár. Nem tudjuk letisztítani, mert akármihez nyúlunk, mindig sarasak leszünk. Finom helyzet. Milyen jó Afrikában vagy. Valahol itt a sátra maradványa rajtam. Ez szép. Az élmény, Afrika. Én tudtam menteni. Hálózsákomba áll a víz. Ezt ide tudtam tenni. A harmadik székből ennyi maradt, letört a lába, és nem tudom, hogy hol van. 3 székünk volt, már csak 2 maradt. Emlékeztek, amikor befejeztem az előbb a szöveget, mondtam, hogy ott a hegygerinc környékén egy újabb viharfelhő közelít felénk. Na, ez közben áthaladt a táboron, már ott van mögöttünk, és közben totál legyarulta a táborhelyünket. Volt itt egy elősátor, egy előtető. Utolsó pillanatban tudtuk elvágni késsel az egyik rögzítő kötelét, a másikat elszakította a szél, különben garantáltan mind a 4 sátat, amelyekhez hozzá volt rögzítve, vitorlavászonként belekapaszkodva vitte volna el. Minden sátunk megrogyott, de a legdurvábban a legszélső sátor járt. Ez Peti sátra, ez pedig teljesen összeomlott. De az a probléma, hogy ebben van a technika is, még az a szerencse, hogy ez a kamera, ami a kezedben van, legalább ez megmenekült. Hát ilyenkor szoktam azt mondani, hogy ennek sok értelme nincsen. Menjünk haza. Valahogy ez nem a mi túránk egyelőre. Hát kínomban már röhögök az egészen. És ugyanitt egy székláb eladó. Felessen be az egészbe. Gyere Peti, vár ránk egy újabb meglepetés. Minden nap új remények. Szóval a napi vihar megteripázta egy kicsit a táborunkat. Széttépett mindent, a sátrakat összedöntötte, amit lehetett eláztatott. Aztán igazából
Jöttünk a kihívásnak. Újra húztunk. Várjál már. Itt már csak gumicukor segít. Újra húztunk. Adjál fel nekem is. Újra húztunk, újra dobtunk. Etettünk. Ezt már épp észre nem lehet kibírni, csak ilyen édességekkel. Újra húztunk, újra dobtunk, etettünk. Este, amúgy legnagyobb eső közepette, feláldozza az utolsó száraz nadrágomat. Leraktuk a parttól 4 méterre a botokat. És most benn vannak 4 méterrel a parttól. Igen. Na. Azt mondják, Afrikában minden, ami fának néz ki, az krokodil. Szerintem ez fa. Hát lép rá. Most garantált a horgászeszközök éles körülmények közepette történő tesztje, a legélesebb körülmények közepette. Ezek most konkrétan víz alatt vannak. Legalábbis az ósótest egy része. A másik az még jobban benne van. Welcome to Africa. Te engem átvertél. Azt mondod, hogy itt meleg lesz. És egy komplett erdőt hozott elénk a víztározó. Élmény itt a reca. Most mented meg a botjaimat, meg az ósóimat? Ja persze, mert a csizmád már nem olyan... A bottartó volt itt ez a... Jú, kaptam a csónakba is. Na, kapásod van végre. Kapáshoz még elez. És a Black Edition ósom az most megnyekkent teljesen, vagy bírja? Ez most Brown Edition, ahogy rátapadok sem. Ja, Brown Edition, remek. Némi fával fűszerezve. Figyelj, ez tökéletesen működik. Ilyen zsinór bírja. Mutasd az ósót, légy szíves, felém. Ez jobb, mint újkorában. Nem panaszkodik. Csinálja a dolgát. Ennyi kenőanyag kellett neki. Még jobb lett. Az utolsó este egy hazai ízeket idéző csirkepaprikással és egy éjszakába nyúló beszélgetéssel zártuk a felejthetetlen marokkói túrát. Horgásztúránk utolsó napjára végre kisütött a nap, verőfényes, szép napsütéses idő van. De mi holnap megyünk. Szóval ez egy érdekes horgásztúra volt. Ami megtörténhetett, ami bekövetkezhetett, az mind meg is történt. Az biztos, hogy sokáig fogjuk ezt emlegetni, és most nyilván a kedves nézők, mikor eljutottak a filmnek ezen részére, és az elköszönő szövegmenet hallgatják, akkor valószínűleg a legtöbben nem vágynak ide. Most tök őszinte leszek, én sem. Tehát nagyon-nagyon nehéz víz, nagyon nehéz körülmények voltak itt mindvégig, és nyilván a nagyszámok törvény alapján, ahogy járom a világot, ahogy egyre több és egyre nehezebb vízterületen fordulok meg, azért előbb-utóbb belefutok olyan pofonokba, mint amit itt meg kellett élni. Nem kellemes erről beszélni, de mindig csak azt tudom bemutatni, amit megfogtam. Az előkészítő munka, hogy hozzátegyem, nem volt tökéletes, mert ugye ilyenkor elnevetem magamat, amiről már könyvet tudnék írni, amikor mindig azt mondják nekem, hogy könnyű neked, mert mindig be van etetve, elő van készítve a terep. Na most itt nem tudom, mennyi ideig kellett volna etetni ahhoz, hogy érdemi halfogás történjék,
Nem szeretem a magyarázatokat, de ami tény, amikor megérkeztünk, akkor a víz hőmérséklete kellemesen meleg, olyan 15 Celsius fok környékén volt. Míg most a folyamatos esőzés miatt, illetve a hideg levegő miatt, sőt ugye, hát most éppen már nem látható a hegytetőkön a hó, de a leolvadó hóli, ami belekerült a víztározóba, az tovább hűtötte ennek vizét, és most maximum 12 Celsius fok a víz hőmérséklete. Ez olyan szinten sokkolja a halat, hogy szó szerint megáll és nem táplálkozik. Ennek voltunk a szenvedő aranyai. És bárcsak mondhatnám, hogy ez volt itt a legkeményebb horgászatom, de 2018-ban még a havazást is ugyanúgy megéltem, és akkor is a leolvadó hólé volt, ami lehűtötte a vizet, és ugyanúgy a kapások teljesen megálltak. Én akkor, ahogy mondtam is, megúsztam az egész 10 napos túrát egyetlen hal nélkül. Most annyiból volt szerencsénk, hogy egyetlen napot adott nekünk a jó szerencsénk, ameddig voltak kapásaink, nekünk is, és te legalább az első túrádon fogtál már itt halat. Igen. Márkiknak nagyobb szerencséjük volt, mert véletlenszerűen jól nyúltak bele abba a helybe, ami működött nekik 2 napig, fogtak szép pontyokat, és mint tudjuk, egy ekkora hatalmas víztározón a helyválasztás az döntő módon befolyásolja a halfogást, amit persze nyilván elronthat egy extrém időjárás, de később azt már nehéz visszacsinálni. Így van, és hiába jó a taktikánk, hiába jó az előkénk, hiába jó helyen keressük a halat, hiába jó a csalink, tehát hogy hiába jó minden, amivel mi készülünk. Egyszerűen, hogyha az időjárás ennyire közbeszól, akkor akár csodát is tehetünk, a hal nem fogja fölvenni. Csodára nem vagyunk képesek, de ettől jó és ettől izgalmas a horgászat. Peti, nagyon szépen köszönöm a szervező munkádat, köszönöm, hogy méltó partner voltál ezen Ez egy jó élmény volt. Ezen a túrán, és szerintem nem állok egy nagy titkot, ha azt mondom, hogy folytatása következik, ahol közösen fogunk horgászni. Egész biztosan. Legendás pontyos vizeken. Pokoli pontyhorgászat Marokkóban. Narrátor Epres Attila. Fényképezte és rendezte Takács Péter. Producer Döme Gábor.